Az ugye az ott volt a szállodában, meg annyit mondtak, hogy ugye autója 2 szobáról kellene nagyon jó, a Jölcsői neki, öntök neki. Persze, előre megkapják a neki, pénzt, megkapják a szállást, mindenkinek, fürdőszoba lesz, nagy lakás, minden bármi történjen. tévé, Ugye megmondják, hogy a szállodára is, hogy a végé mondja, abból kell gazdálkodni. Mennyi a szálloda? Hány euró volt? mindenkinek majd dolgozni kell, és munkahelynek kell lenni. Azt mondja az igaz. Ne önts neki, more berúgott. Úgy már dolgozni kell neki. More ne önts neki, berúgott, rossz szó Ilyen a cigány, ilyen. Rossz szó beszél, hogy be van rúgva. De hogy előadja. Ez ilyenek a cigányok, ja. Ez jó. Arról volt szó, hogy lakás lesz, autója lesz, mindenki lesz, tévé lesz, és fölemelik az életszínvonalat, mindenki morjöncs neki. De a végén mondja, hogy mindenkinek munkahelynek, mindenkinek dolgozni kell. Morra ne önts neki, berúgott. Berúgott, rossz szó beszél. Lekvárt, megmondom. Ez jó. Ne önts van neki, morra rossz szó. Tényleg így van. Ilyen, így. Ez nem vicc, hanem ez... Geri, azt mondja, nincs magána az arra meg viszont nem spórol. Berúgott. Rosszul meg. Találtunk ilyen önkiszolgálót, ahol ilyen nincs magána az Ez olyan, mint az Orkóczi gyerek, a krumpli. Múltkor Nikinek mondtuk mi. És nem tudtuk, hogy az Orkóczi. Nem jutott eszünkbe De utána az eszünkbe jutott. Nikinek meséltük ezt, hogy papa mesélte ezt a krumplis dolgot. Az Orkóczi gyerekekkel, hogy a kezébe adta az anyja. Ott megvacsorázva. Szaniszló gyerekek. Szaniszló gyerekek, akit öregház lett megvéve, tudod? Ja. Hát a templomnál volt a katolikus iskola, kérlek szépen. Úgyhogy a tengeri herkességvel mindent. Valamikor kérlek, nem volt kesztyű. Kaptak egy vagy egy meleg sült krumplit, meg a másik vagy kérlek szépen. Mikor beérkeztek az iskolába, az volt a reggeli neki. Megérték. Ezt mondtuk, Nikinek is ezt mondtam, hogy az lesz neki. Fázott a keze, vagy valami ilyesmi volt. Majd kapsz egy krumplit, azt majd az lesz a reggeli. De sült krumpli, ami cserélnem kellett másik helyett, annyi büdös Meleg. Meleg volt. Aha. Meleg. Mert nem ilyen. Vettetek valamit, azt kivanéz valamit. Azt mondta az igaz, hogy de hát nem volt így időnk, mert hát ugye így csak kívülről. És mennyi időt kellett dolgozni? Hát... Így van a cigánk Így. Hány órás, vagy hány perces? Addig még ők. Egy nap szabad napjuk volt a 7 napból. Igen, de azt akarod generálni, amit filmre vettetek, Az mennyi? az Hány óra időben volt? mennyi? 5 perc? Aha, Nincs annyi? 5 órát. 5 órát. De abból mit adtok, mi kell a tévének abból? 5 órából? 30 perc. Annyi kell körülbelül belőle.